A fasz csinálsz? Nem tudom, így most a Miért pofát. tweakelsz, geci? Haver. Ha? Hé! Miért itt teszed a chipset, ha? Mert éhes vagyok. Zavarsz. De Jó, zavarsz. jó, arrébb meg akkor, arrébb meg. Menj arrébb. De miért kell bántani? Mert véremben. Én csak a chipsemet eszem, haver. Hát Csak a ott van a chipsemet. házad, ott van a házad, nézed a magad mögé, odáig takarodjál. Rák. Úgy. A következő történetünkben két ember a főszereplő. Macross és Pisi, aki saját magát kellett felvegye, mert túl bonyolult lett volna megoldani. Az eredet sztori itt kezdődött. Vajon mit csináljak ma? Hello? Jó, tesó. Véd, akarsz játszani egy új játékot? Mi ez az új játék? Modolt Minecraft, tesó. Zsa. És egyáltalán nem volt megjátszva. Teszt 2. Régességen a négy nép békében élt együtt. De minden megváltozott, mikor a tűz népe támadást indított. Míg Macross egész nagy tudással rendelkezik és stílusosan épít, addig Pisi... hát igen. Szóval ez a sorozat egy nem mindennapi sorozat lesz.